Köszöntöm Önöket, benneteket. Ez a versklubnak a második önálló estje. Annyit kell tudni a versklubunkról, hogy szeptemberben alakultunk, és az ötlet maga Kozák Gábor Kozi fejéből pattant elő, aki Kungvár István színművész úrral kitalálták, hogy létre kéne hozni egy ilyen versklubot, ahol fiatal, tehetséges költőknek adnánk lehetőséget arra, hogy kimontakoztathassák ezt a tehetséget. Szeptemberben találkoztunk először, és azóta együtt vagyunk. Hárman mentoráljuk ezt a klubot. Antal Judit, Küzi Rozi, és jó magam, engem Újlaki Csillának hívnak. Bemutatnám akkor a tagokat is. Mi semmiben sem állunk egyébként feljebb, mint a tagok, mi mentorok. Bizonyítja ezt az is, hogy most egy kicsit a hóvér akasztják helyzet áll elő, ugyanis mi magunk is fogunk a verseinkből felolvasni. Igazából mindnyájan amatőröknek tartjuk magunkat, tehát ez most igazából egy amatőr költőies lesz. És akkor mondanám a tagokat, Karka Zoli, Gyécsek Dániel, Schneider Éva, Tolnai Marci, Knézl Rebeka, és köszöntjük zenészeinket, akik elvállalták a mai este gitárjátékát, Berta Máté és Vince Csobán. Estünk mottójául a Nem hasonlítani akarok címet választottuk egyik szerzőnk verséből, és ez tulajdonképpen azt vetíti előre, amit most itt várhattok, hogy sokféle egyéniség, sokféle verssel fog itt megjelenni. Igazából a kötött formákon, a szabad versen át, a slam poetry-ig mindenféle típusú verset fogtok hallani. Tanulságos szórakozást kívánok mindenkinek! Tapasztalni vágyom mindazt, ami nincsen. A valóság nem elég, vagy nem elég jó. Függni akarok és csügni, mint egy levágott kéz a kilincsen. A küszöbön a vér sisteregve jelzi, hogy egyszer, talán nem is annyira régen, én is éltem, és nem szoktam, ha csak nem belül, ok nélkül vérezni. Figyelmeztetés. Hogy mire, nem tudom, de sikít a kulcsuk, hogy itt járt már valaki, hogy szó szerint a félkezét odaadta, s lám mégse jutott be. Csábítasz még mindig kacéran, kacsintón. Nem ment meg az Isten se, de előfordulhat, hogy egy kevés vágydalom felébresz majd. Csavard meg a bimbón. Konstancia. Szemek izzanak, tévéledek. Mint azt tette egykoron Lázár, talán ma én is feléledek. Már nincs adás, csak hangyafoci. Álmom jön már, puha szájzár. Most nem lehet, már hajnalodik. Fekete bűzös sárkány marja agyadat csontkoponyádon belül. Lábadra a magány sárga kígyója von békjót kegyetlenül. Szíved szöges dróttal körbefonva, ne essen szét, rongyá szakadva. Két karod ernyetten bénán csüng megroskadt törzsed mellett, piócák lepik be fonnyadó törzsed. Ölelnélek, nem ölelsz. Csókolnálok, nem csókolsz. Meleg testemmel takarnálak én, neked jobban tetszik a szemfödél. Kihűlt minden vágyat, szépre sose gondolsz, már rosszat sem álmodsz. Kötöd magad a fájdalomhoz. Monoton alszol, monoton vagy ébren. Program szerint teszel az első élő robot,
már semmit sem érzel. Gyáva vagy élni, gyáva vagy halni, szeretni, utálni, a sebész rég. Hát minek akarsz engem? Ki mit tud? Ki mit tud a szerelemről? Szerelem. Meg aztán mi is az a szerelem? És úgy véletlen ki iránt kéne ezt éreznem? Nem más, mint állati vágy, vonzalom, esetleg kellem, mikor már az első pillantás pokollá teszi életem. Mint egy hajlékony a rideg földön, kódulom a figyelmed. Ostoba vagy naív vagyok, bevallom, az egyre megy. Mit elvártál és nem adtál, a mai napig kegyre kegy. Én pedálozó titanik, te velem szemben dermedt hegy. Tiszta lappal nem nyithatunk, jobbára csak egyszer. Mert a végletig lesz firkálva, ömlesztett közhelyekkel. Érzékim fülembe suttogva, most már hagyj békén, te hülye. A történtek után mi más is lehetnék csak, mint barátfüle. Lehet, hogy kezdettől bennem tanyázik a hiba, amiért számodra is ócska, meg antika romantika. Összegzésként a tanulság szemem előtt remeg, egyik pénzéhes luvnya, a másik ebre megy. Azt hittem, mi köztünk volt, az valami érinthetetlen, tán az is volt, mert úgy elmentél, nyomát sem lelem. Azóta is azon vagyok, hogy valahogy végleg elfeledjelek, hisz semmim sincs, hát velem van az, hogy elengedtelek. Mire epekedve vágyom, annál bonyolultabb sem lehet, érezni eges higgadságod, a tüzes, odaadó meleget, hiszen exakt csábításodból nem kaptam még eleget. Védj erőt magadon, s engedd el merev szereped, hogy ami akkor még számított, soha el ne feledd. Mint a part, mint a folyó síkra mart, de a vágya égbe tart. Úgy suhanok, mint az árny némaházak oldalán, úgy táncolok, mint a fény tótükrének kékegén. Úgy mozdulok, mint az ág, hogyha madár szállja rá. Úgy dalolok, mint a pinty, csőrén csengő drága kincs. Úgy sóhajtok, mint a szél, város felett könnyedén. Úgy szállok, mint tolpihe, épp az orrot hegyire. Úgy várok rád, mint a gyermek, kérlelőn, hogy átöleljed. Úgy állok itt, mint a jel. Azt várom, hogy rám figyelj. Szürk és fekete. Reggel. Csikor a hasam. Ó, csak a kávé. Folytatom a munkát lassan, a nyakkendő Dordanárén. Tereptárgyakat rajzolok. Balti felett 9000 méternél van a torok, mint öblös kézkapell. De nem szorít sokáig, hanem lassan elenged. A megbocsátás már is fehér zászlót lenget. Olvadó jég mossa el emléked, bomlassza le csontig, a folyó sodrása képed, vigye a torkolatig. Impresszió. Áznak az oknik a meleg vízben, illatos falcsontok tejbe grízben. Érzem a hangot kiváltott a borzongást. Tapogatózom sötétsége. Az édes vadászösztő reményét hangos szavakkal kíséri a boldogsága. Éjjképe. Vaktatok haza, kihaltak az utcák. Kivilágított kirakat, a próbababákkal szemezek, fülemben zene, ritmussal lépek.
olyan hideg van, hogy a kockakövek távolsága kevés ahhoz, hogy egymást felmelegítsék. Írok neked, mert megtehetem. Fényéve volt már? Azt kérdezem. Rémisztő lehet a hangom. Nem ismersz meg? Belehalok. Ugyan már, szép ez a világ, csak néha a tövis megvág. Verset írni annak, akit rég nem láttál, lelketlen és gyáva dolog. Tudom, hogy lezuhantam, de ebbe még kapaszkodom. Annyit kérek, beszélj hozzám valamiről. Ne csak kitér, hazudj, eltüntess. Akkor már inkább mondd azt, hogy nem. Nem. Látod, nem nehéz. Meghalnék a szavakért. Hollandok, horkantok, elalszom a napfényben, elsüllyedek a térdigérő homokban, és nem értem. Nem olyan egyszerű, hogyha két pólus hasonlít, de ellentétes, akkor a vonzás semmiképp sem marad sekélyes. Sekélyes. Ezek vagyunk mi, legalábbis én. Rólad nem tudok semmit, csak azt mertem hinni. Igen, egy idióta voltam, teljesen értem, tudom, hogy megvolt a lehetőségem, de most azt mondod, itt csak oda van és nincs vissza. Miért ne lenne? Olyan egyszerű lenne. Te adod a kezed, és én is adok egyet. Nem komplikált, nem nagy dráma. A lenyúzott bőrnek vagy nyomorú álma. Kinn vagyok a tengeren, magyarok tengerén. Elveszem azt, ami a tiéd. Elvenném. Ki vagyok én? Rég nem érdekel. Azt viszont igen, hogy visszaír nekem. Ír vissza, rendben? De rendesen, ne csak neves rajtam. Igazából azt is teheted. Ki nem szarja le? Én biztosan nem. Miért nem? Beszélni akarok veled, de csak egy papírlapra írok, aztán sírok, és nem csinálok mást. Nem akarok senki másik lányt. De miért nem? Írtam rólad 100 meg 100 oldalon át, küzdöttem, mikor csak annyit kellett volna tennem, hogy írok neked. Mondjuk 2 éve. Az még időben lett volna. De vége. Vége? Álltam az esőben kérve-kérve, mikor csak közelebb kellett volna lépnem, átölelni téged, megragadni a pillanatot, azt üvölteni. Élek. Nem. Nem. Nem lett volna sok. Ez viszont már túl sok. Holnap már meghalok. Ugyan már? Kinek hazudok? Vicces, milyen haragos tudok lenni egy ilyen kis dolgon. Szerinted is az? Vagy az agyadat már nevetve szétunod? Megint egy őrült, aki levelet ír neked, hogy elmondja, hogy szeret? De ne félj, az ég nem sárga, hanem csirke. Cenzúrázatlan szürke. Vissza és tovább gondolom, feketén-fehéren, gyéremvilágító gyertyafényben, ahogy kisgyermekek csúszkálnak félig megalvat vérben a konyhakövön. Ablakba könyököl az alkony, de csak oda köszön, s megy is tovább, lépcsőházba eresztve az éjszakát. Hogy érsz szavát, nincs mód. Később fogod fel csak, hogy kincs volt reggel az utcán a cenzúrázatlan szürke tégla, és minden rozsdás perc, amit megéltél ma, vagy meghaltál. Fognak koccanó pohár pillanat, mégis többet ér egy napnál, hétnél, öröklétnél, tovább gondolj törött képnél, melyben sokáig, de oly keveset éltél. Neked a középszer. A magány erődjében mindig ugyanaz a hálótárs. Az egyedüllét permanens, de unalmas a vágyódás. A végtelen keringő, a hűs utcazajjal járó tánc. Újra kaptam, áldom hát, ez egy újabb nap a bárpultnál. Tudom, én semmit sem vettem neked, még a középben sem. De jönni fog valaki, aki szerelmet vesz ékszerrel. Azt hittem, nem lesz senki, aki bármit is közénk verhet.
De te csak érd be vele, ha neked a középszer kell. Jól odavág, fekete nadrág, bő az ing ujja, vakszul a haj, nem vett karikák. Kemény tekintet leszeget fejjel, bikamót támad, zubog a tánc. Karja kitárva rózsa a szájba, a cipősarka keményen adja a tram-tram-tra-tam-tam-tát. Perdül a lányka, fodros a szoknya, pirosan lebben hívni bikát. Kacéra melle, a cipő koppant bősz kihívást. Rózsa a hajba, éjfeketék a szempillák, dacos két teste egymásnak vetnek, szerelem tánc most felszikráz. Látod, ahogy felkelnek a vágyak, utolsó harcra készül a pár, szapora légzés szívük ütemre együtt dobogja a tátititát. Nincs itt most vesztes, lágyan ölelnek, a tangó végül szelídre vág. Pimpi a drága karjába zárja, viszi magával kis asszonyát. Csak ülök félre szegen és várok. Egy rém után kapkodva öblögetem a kávém. Nem a koffein, az íz a lényeg. Ahogy nem a várakozása fontos, hanem te lennél. Bár itt alszom mellettem. Nehéz lenne ezt most megfogalmazni. Az esti csiva szójedes utóüzem vodkösőre reggelre a kiszáradt számban inkább egy levizelt sikátor mocskának zamatára emlékeztet. Nincsenek is emlékeim. Már nincsenek emlékeink. Kimennék rágyújtani, de attól félek, hogy felébresztelek, és nem ismernél meg. Pedig én ugyanaz maradtam. Mármint relatíve, ez az első csókunk volt, a beesettebb lett az arcom. Talán ez is csak a korral jár, legalábbis ezzel próbálom magam győzködni. A redőnyön átszökött apró fényfoltokban látom minden bőrhibád, minden verejtékcsepped. Pokolian fűt ez a cserépkályha. És abban reménykedem, talán, hogy épp velem álmodsz. Még egyszer megforgatom a számban az utolsó, legkeserűbb korty kávét, és inkább rágyújtok az ágyam. Csak fel ne ébredj. Aki lelkem átöleli. Ha átölel, arra vágyom, ne csodáljon, ne sajnáljon, ne segítsen, ne is bántson. Lásson engem lásson. Legyen ő is minden senki, ne kelljen őt megkeresni. Lássam őt, és csak őt lássam, lelke csupasz valóságban. Az ölelésben megmaradjon, és kacagjon úgy, mint még soha, nevetését kergesse, hajtsa, sóhajtása, mélyből jövő vágya ostora. Nevessem bátran, mert bármit csináljon, már látom őt, csak őt látom. Mert hallom túl a hallgatáson, mert érzem sejtjeinek lüktetését, táncra perdítő zenéjét. Angyal illatát magamba szívom, puha felhő dunyhájába belesírom, hogy kacagjak véle, hogy repüljek véle a végtelen messzeségbe, és beleragyogjunk a vakító napsütésbe.
áspiskígyó. Nem kell a szerelmem. Szórd a pokolba, mit neked jelentett sok eltöltött óra. Virágnő belőle, szagolja az ördög, prüszkő sok érzelemtől minden csütörtök. Az ördög is mazoista, akár csak én, mivel még érzek valamit. Sehogy se lesz ebből teleregény. A boldog befejezés a béka feneke alatt, egy áspiskígyó némán keresztül harap. Kacsatoll. A párnámból kijövő tollak még az álmaim buborékait is átlyukasztják. Jó lenne, ha csak a rémálmok tűnnének el. Éjfél tűt a torony óra. Bogarak menetelnek a sötétben. Egy közülük rossz útra téved, és egy pókhálóba ragad. Csak a jéghideg padló érzi az álmatlan forgolódást. Az ablak zárva, mégis hallok minden utcán elhaladó léptet. Végre elalszom. Egy vígaringó csodahintóról álmodom. Elébredtem az óceán fenekén. 6 napot töltöttem ott, bár lehet, hogy évek voltak. A karjaim olyan lassan mozognak, mint az örvény, ami visz körbe-körbe. Talán most nyitottam ki először a szemeimet. Olyan akarok lenni, mint a vándorló tonhalak, de tüdővel ez elég nehéz, így legfeljebb a Rio Mare Patéban végezhetem. Sajnos nem vagyok night swimmer, csak night sinker, és látom, hogy a nap lilán törik meg a víztükrön, hártyás hangulatvilágítást húzva körülünk. Süllyedek, emelkedek. A geotermikus energia kénye kedvére, a felszín felé, belekoppanva a jégbe, amit széttörhetnék, de a tüdőm vízzel van tele. Vagyok. Vagyok teremtője istenként annyi szónak. Laptengereken kikötő 1000 imbolygó csónak ácsa vagyok. Jaj, nélkülük megfulladok. A hulló könnyek kutyája. A hulló könnyek kutyája. Már egy ideje nyomodban van. Veled alszik, kell, moccanatlan őrzi álmodat. Szemében megláthatok holnapot, részvétlen hűvösét, bundájába törölhetnéd bánatott sáremlékeit. Oldalán a legyeklettesebben márthatod ujjadat, hogy bizonyságot nyerj harapásokról, mélységekről. Valaki, aki vagyok. Mizantróp, likantrópok armadája vágja a liaisonom harmadába a lánnyal, ki a csárdást járja sántikálva, talpik pántlikálva. Vajon hány húdának lehetne, lány kéne hozzá, kérdem, vagy sikerüljön egyet most már tényleg? Az összes a pofámat ki nem állja, vagy csak mindnek a gyécsek az ideája? Hiába van Buk Simon, az új Simon, ha én vagyok Maradi Endre, akinek a szövege baromi gyenge. Ezen a szent napon a legenda Pendragon, de a legszebb angyal nem Szerb Antal. Olykor egy-egy szöveg felett verejtékezem, hogy van-e értelme? Meg se kérdezem. Elveimbe ütköző tehervonat. Sokszor vesztettem el sokat. Persze előfordul, hogy néha nyerek nagyot, de anyám se érti szavam. Talán néma gyerek vagyok. De nem csak ennyi. A szövegben a rím vagyok, tehát kb. Mostantól semmi. Szeid rosszul ejtett R betűje vagyok, egy szatyor leszakadt füle. Egy félreértett tévedés vagyok, egy orvos olvashatatlan kézírása, a gyermeki naivitás, a felnőttkori kiábrándultság. Egy ki tudja, milyen régi ősön földben porladó csontja vagyok, egy méltatlanul elfeledett, felejthetetlen este,
fel nem adott csekkek, eldobott csikkek és a sokadik viszkikóla. Nagyanyám műfogsora vagyok, egy pohár vízben ázva, a 3 perc, amíg figyeltek rám, amíg fontos vagyok. A kolera baktériuma vagyok az ásványvizetben, a szakítás utáni kihagyás a szívverésben, a virág, amihez hasonlítottalak, és te azt mondtad, szerinted csúnya. Y-vágás vagyok a boncasztalon, az utolsó szálért remegő kéz, a forradalmi lobogó közepén tátongó lyuk. Kurt Cobain arcának utolsó felismerhető pillanata vagyok, a gitár elpattant húrja, egy hangvil alakó, a pozitív nalorfin teszted, a redőny része, a nyom nélkül elmúlt szerelem, a bűntudat, a lopott pénz, a hazugságok, a vaku villanása, egy lelőtt poén, a yeti lábnyoma, az antikrisztus szupersztár, egy mikiegeresedő homlok, a legjobb barátod, több mint a legjobb barátod, az önbizalmad, a kapufán csattanó labda, a döntetlenre álló meccs 94. percében. Néhány névtelenül elküldött virágcsokor. A gatyában landoló utolsó 2 csepp vagyok, a vécés néni fogatlan mosolya. Pontosan az vagyok, amit akarsz. De egy biztos, érdekes nem vagyok. Még annyira sem, mint az Ávada Peti. Köszönöm. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, hogy megtisztelt minket a figyelmével, hogy egy kicsit betekintett a lelkünkbe, a gondolatainkba, a rémjeinkbe, esetleg az esetlenségeinkbe is. Köszönjük, hogy megtiszteltek a figyelmükkel, és reméljük, hogy ez még lesz így máskor is. Ugyanis mi minden hétfőn itt találkozunk a Kozibárban, a versklubban, ami egy nyitott klub, úgyhogy aki nem ír verseket, de szeretné másét meghallani, vagy kíváncsi arra, hogy mi történik egy versklubban, ahol a mentorok ízekre szedik a verseket, vagy a mentorokat szedik ízekre a versírók, akkor nagyon nagy szeretettel várunk minden kedves érdeklődőt, és a mai napnak se szeretnénk, még hogyha vége lenne, persze, akinek menni kell, annak menni kell. Azt nagyon köszönjük, hogy eddig is velünk volt. Aki viszont jól érzi magát, és esetleg még maradna egy kicsit ebben a hangulatban, nyugodtan feljöhet, mondhat egy verset, visszatapsolhatja valamelyik fiatalt, illetve a Kozi bárpultján van egy jó vastag verses kötet, ami a versklubban született verseket tartalmazza, úgyhogy akár abból is lehet válogatni, vagy meghallgatni, ki mit szeretne. Én most minden esetre szeretném mindannyiunk nevében megköszönni a figyelmüket, hogy itt voltak velünk. Köszönjük szépen!